Július végén rendezik meg Rotterdamban a Eurogames-t. Ennek kapcsán gondoltuk, felkeressük a 2012-ben megrendezésre kerülő budapesti Eurogames szervezőit. Pongrácz Barbit, a női szekció koordinátorát a Friss Gondolat Egyesületnél, Bolyán Andris elnököt és László Gábor alelnököt. Meséljetek nekünk egy kicsit arról, hogy mi is ez az egész Eurogames? Eurogames-eket Európában 1992 óta rendeznek, az elsőt a Hágában, Hollandiában rendezték, utána szinte majdnem minden évben rendeztek valahol Eurogames-t. Ezt úgy kell elképzelni, hogy egy hosszú hétvége, ahol mondjuk 10-től 30 sportágig különböző sportágakban versenyeznek az emberek. Az elején pár száz fővel indult, és most már kinőtte magát egy ilyen több ezer fős mega rendezvényé. Aha, tehát tulajdonképpen ezt úgy kell elképzelni, mint egy olimpiát? Igen, olyan, mint egy olimpia. Ennek az egésznek az őse a Gay Games, ami 82-ben indult San Franciscóban. Azon felbuzdulva az európaiak kitalálták, hogy akkor ők is szerveznek. Akkor ez csak európai rendezvény? A Eurogames elsősorban európai, de vannak nem európai versenyzők is, tehát jönnek Amerikából, meg a közeli földrészek, Közel-Kelet, Észak-Afrika. Hogy jött az egész gondolat, hogy egyáltalán Budapesten egy ilyet rendezzetek? Volt már itt hasonló sportrendezvény egyáltalán? Budapesten már évek óta van LMBT sportélet. Ugye a Vándormások volt az első sport közösség az LMBT körökben. Utána beindult egy kosárlabda csapat, jöttek a kézisek, tollasosok, úszók, táncosok, ezek a sportolók összefogtak. Ugye a 2000-es évektől már járnak magyar sportolók Eurogames-ekre, Gay Games-ekre, nagyon nagy sikerekkel. És igazából a nagy fordulópont az a 2004-es Müncheni Eurogames volt. Ott rengeteg magyar volt, hát viszonylag rengeteg magyar volt, egy több mint 50 fős csapattal voltunk. Nagyon sok érmet nyertünk, sok sportágon belül, és szerintem az volt az, ahol nagyon sokakban felmerült az, hogy hát ezt el kell hozni Magyarországra, mert ez egy hatalmas élmény. Egyrészt azért, mert meg kell mutatnunk, hogy Magyarország mennyire jó hely, nálunk is vannak nagyon jó sportlétesítmények, tehát abszolút kivitelezhető, plusz az, hogy egy kicsit felrázzuk a magyarországi LMBT életet. Egyáltalán honnan van erre pénzünk nekünk magyaroknak, vagy ezt támogatja valaki, nemzetközi szervezetek? A büdzsét több részből áll össze, a legnagyobb része az a regisztrációs bevételek, ez már pályázatokból, meg szponzorációkból, illetve rengeteg barterügyletünk lesz ahhoz, hogy ezt le tudjuk bonyolítani, tehát valami szolgáltatásért mi adunk cserébe valami, például a marketing helyett. Van olyan sportcsarnok Budapesten, ahol egy ekkora rendezvényt meg lehet szervezni? Nem egy helyen lesz a 14 sportág lerendezve, hanem Budapest különböző pontjain. Az opening ceremony például a Szimában lesz. Egy több száz, több ezer fős gárdát igényel. Önkéntesekre gondolsz? Igen. Jelenleg 54-en dolgozunk, az önkénteseknek a végső létszáma 350 és 500 között fog megállni valahol. Nagyon sokaknak nem tetszik ez a gondolat, hogy Budapesten egy ilyen sportrendezvényt megtartsanak. Sokan a biztonságot hiányolják, vagy félnek inkább egy ekkora meleg sportrendezvénytől. Sokan azt mondják, hogy Budapest még nem áll készen erre. Mi úgy gondoljuk, hogy egyrészt készen áll Budapest, tehát Budapesten nagyon jó sportolási lehetőségek vannak, nagyon jók az úszodáink, nagyon jók a stadionjaink. Most van 2011-ben, 2012-ben egy olyan gárda, vagy olyan csapat készen a versenyre, akik le tudják ezt bonyolítani. Mi meg szeretnénk ezt csinálni, szerintünk készen áll, szerintünk megvan az érdeklődés is, külföldön és itthon is. Megteszünk természetesen mindent tőlünk tehetőt azért, hogy nyugodtan menjen le minden esemény, biztonságban legyenek a vendégeink, de hát erre megvannak a módszerek. Itt a lányok is komoly szerepet kapnak ebbe az egész szervezésbe. Miért van az, hogy ennyire élesen odafigyeltek arra, hogy legyen női szekció, legyen férfi szekció? Azért koncentrálunk erre ennyire, mert alapvetően a hetero társadalomban is ugye jelen van ez, hogy nők és férfiak közötti egyenlőségért küzdenek nagyon sokan, és mi fontosnak tartjuk, hogy ugyanúgy, ahogy Nyugat-Európában például ez már abszolút működik, vagy hát működőképes tud lenni, hogy az LMBT közösségen belül is ezt az nők és férfiak közötti egyenlőséget kihangsúlyozzuk. Mennyire
zárt ez a sportrendezvény a melegekre vonatkozóan, vagy mennyien jöhetnek heterók sportolni? A Eurogames elsősorban egy sportrendezvény, és a másodszorban egy LMBT sportrendezvény. Itt a sporton a hangsúly. És hogy kell elképzelni ezt a pár napot, amíg a sportrendezvény tart? Szerdán van egy nulladik nap, ami városnézés, csütörtökön van a regisztráció és a megnyitó ceremónia, péntek, szombat sport és különböző tematikus partik, meg külön rendezvények, vasárnap pedig egy brunch van és egy záró ceremónia van. A budapesti Eurogames-re 14 sportágat választottunk ki. Lesz kosárlabda, foci, kézilabda, röplabda, úszás, szinkronúszás, tollaslabda, azonos nemű tánc bajnokság, birkózás, sakk, kerékpár, vagyis mountain bike. Aha. Atlétika, amin belül lesz különböző távú futások, illetve távolugrás és magasugrás, és akkor azt hiszem a 14. végére jöttem. 1800 sportolók, 200 kísérőt és további 4000 látogatót. Akkor jól számolunk, hogy jön kb. 10 000 fő? Nálunk lesz az első kelet-közép-európai Eurogames, és azért is fontos, mert sok külföldire számítunk, de a sok külföldi között nagyon sok kelet-európaira számítunk. Talán mi leszünk az első olyan Eurogames, amire megtehetik majd, hogy jönnek többen, és nem csak egy néhány fő Szlovákiából, Szerbiából, Horvátországból, Romániából, tehát azokból az országokból, ahonnan nagyon kevés sportoló szokott menni a Eurogames-re. Lehet arról már most tudni valamit, hogy a sportolóknak mennyibe fog ez kerülni? Minél korábban jelentkezik az illető, annál olcsóbb lesz. Egy olyan átlagár az körülbelül olyan 65-70 eurós nevezési díj lesz. Csak összehasonlítás kép, hogy érezze mindenki, hogy mennyibe drága vagy nem drága a budapesti Eurogames-re a regisztráció. Egy G-Games-re vagy egy A-Games-re sokszor 200 eurót is elkérnek a regisztráció, és ebben még semmi más nincs benne, sem a party ticketek, se a kaja, vagy a brunch, vagy bármi más. Azok, akik nem engedhetik meg maguknak, hogy ezt a magasabb regisztrációs díjat kifizessék, azok jelentkezhetnek egy úgynevezett outreach programra, aminek a keretén belül mi tudunk támogatást adni. És Magyarországon ez az outreach regisztrációs díj körülbelül 25 euró lesz. Illetve megpróbálunk az ide érkező, hát főleg kelet-európai szegényebb országokból érkező sportolóknak szállást adni, valamilyen ingyenes vagy olcsó szállást. Megpróbálunk napi étkezést adni nekik, illetve hogyha lesz rá keretünk, és úgy tűnik, hogy lesz, akkor az utazási támogatásban is részt fogunk tudni majd venni. Említetted, hogy aki minél korábban regisztrál, annál olcsóbb. Mit jelent ez a minél korábban? Mikor indul? A Rotterdami Eurogames záró ünnepségével indítjuk a mi regisztrációnkat, tehát július 24-től lehet regisztrálni. Aha. És ami nagyon fontos, hogy legközelebb a Szigeten lehet velünk találkozni, ahol a női szekciónk különböző rendezvényeket fog szervezni a Sziget látogatói részére. Ott leszünk a Magic Mirrorban is egy beszélgetésen, és szeptembertől indulnak az önkéntes toborzó kampányaink, úgyhogy érdemes figyelni a LMBT, nem LMBT médiát, mert lehet rólunk majd hallani. Ott lesztek mindenhol.